Ebben a kutyapanzióban a kutyák nem csak egy szálláshelyet, hanem egy második otthont is találnak. Itt minden a kutyák kényelméről és biztonságáról szól, az egész hely a négylábú vendégek jólétét szolgálja. A gondoskodás és a szeretet minden részletben megnyilvánul. Kutya panzióztatásával, napköziztetésével foglalkozunk. Igazából egy ilyen baráti társasággal jött létre az egész. Családdal csináljuk néhány baráttal. Ez már kiegészülünk párom kutyakozmetikusként dolgozik, én még mellette rehabilitációs kutyatrénerként problémás kutyákkal foglalkozunk. Tehát nem kutyaiskola, nem csoportos foglalkozás, hanem tényleg mikor valami probléma van a háttérben ezzel. Ugye a panzosztás nyilván nyaralás, akármi, hogyha nincsenek itthon a gazdik, mellett a napköziztetés, ami heti két alkalommal van rendszeresen. Néha irigylem a kutyusokat, mikor egy ilyen kis frissítő masszázs végig nyom rajtuk. Például a Kabalát, akit néztetek a basszetünk, most már kis oldtimer lesz szegényem. Tegnap fiatalodott egy másfél-két évet. Az Évi azt mondta, hogy annyit. De tényleg jobban mozgott. Egy-egy van nyilván, hogyha kutyusok átesnek műtét például. Tehát a felépülésekben 80-90%-ban azért visszajárók. Kutyusok. Nagyon sok vannak, akik nem is helybeliek, átutazóban vannak, erre mennek nyaralni az ország másik feléből, vagy akár síelni Ausztriába, és menet közben valahogyan ránk találtak neten ajánlásból, és akkor lerakja a kutyát, tehát igazából egész évben így eloszlanak így a visszajárós vendégek, de hát nyilván igen a nyár, ami az egy kis terültetettem menet. Sokat számít az, hogy kutyus ide érkezik reggel 9-re, akkor kicsit el van ragva nyugiba, adunk neki egy kis időt, hogy klimatizálódjon egy kicsit. Aztán attól függ, hogy a kutyus milyen beltartságú, folyamatosan kapja nagyobb létszámmal a kutyákat, nyugodt kutyákat, és akkor fél óra múlva már csapatja, aztán ő is szedi szét a törő között, ami ki van terítve. Nyilván, hogyha este 7-8-kor ide érkezik a kutya, és már csak arra van idő, hogy megfogjam és berakjam a helyére, az a kutyánál okoz egy frusztrációt, és ez kirakja a nyomát az utána lévő napokra is. De hogyha egy papírforma szerint működik, aztán kutyusok is válogatják, tehát mondjuk egy terrier vagy egy tacskó ritkán szeppenik meg, tehát olyanok, mint a tank. Vannak, akiknek kicsit tovább tart, akár egy-két órát is. De volt kutyusunk, aki 15 éves spániel, sajnos már elpusztult, és tehát 15 éves kutyus soha nem volt távol a gazdiktól, és itt második nap már tök jól érezte magát tenni ját rendszeresen, tehát be lehet őket illeszteni. A rehabilitációnál két olyan fontos dolgot kell elkülöníteni, tehát egy, amikor idejön egy gazda, egy család kutyával, és van egy problémájuk, meg kell oldani. Másik az, hogy folyamatosan fogadunk mentett kutyusokat, általában olyanokat, akik egyből nem tudják gazdásítani őket, ugat, harap, hangos, tehát bármi olyan, ami nehézségbe ütközne a családban való beillesztésénél, ők jönnek ide. Tehát itt az a különbség köztük, hogy a gazdás családnál a családdal, a gazdákkal kell megértetni, mi a probléma. Hogyha ezt megérték, akkor kutya tök jól a javulás útjára tud lépni. A mentett kutyánál ez a probléma nincsen. Nyilván az ember sok esetben nem ismeri az előéletét, viszont van egy kutyus, van egy nyersanyag, akivel kell dolgozni, rendbe kell hozni, és majd egy leendő gazdival összeszoktatni. Kezdődjön a kutyabuli, úgyhogy menjünk strandolni itt a nyári hőségben. Sok panziónál kérik a próbanapot, beszoktatási napot. Nálunk nem rossz dolog, nálunk ez nem kötelező. Én sokkal jobban szeretem azt, mikor felülnek, eljönnek, elhozzák kutyust, eljön a gazdi vagy a család. Megismerjük egymást, hogyha megvan az a bizalmi kapcsolat, megvan a szikra, akkor úgy is fogja hozni. Nyilván, hogyha az adott hely nem szimpatikus, akkor nem fogja odavinni. A kutyának jót tesz. Kutyának jót tesz az, hogyha kutyákkal kommunikál,
A kutyának jót tesz az, hogy fizikailag, mentálisan lefárad, ettől mind nagyobb önbizalma lesz, az egyik hozzátevője a sok másik mellett. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy nyilván hiszek benne, hisz azért csináljuk ezt az egészet, hogy a kutyának jót tesz ez. A kutyamasszázs mellett extra szolgáltatásokra is nyílik lehetőség, mint például a kutyakozmetika, ahol még a problémás állatok sem jelentenek kihívást. Igazi sikersztorik születnek itt. Kan vizsla kutyusnak számtalan kozmetikában próbálkoztak levágni a körmét, és csak egy körömvágásról beszélünk, és nem jártak sikerrel, és a kutyusnak már rendesen harvaj körmei voltak, és nagyon-nagyon meglepődött a gazdi, hogy úgy kapta vissza a kutyusát, hogy itt ezt is megoldottuk. Egy rossz élmény, egy nem megfelelő bánásmód az asztalon is nagyon-nagyon kihat a kutyusok lelki világára és a későbbi viselkedésükre, és nagyon sok esetben jön olyan kutyus, most már hál' Isten elterjedt, hogy meg tudjuk oldani ugye a kutyus kozmetikáját, hogy nem kell hozzá lenyugtatózni. Kapnak egy napközis napot is a kozmetikás kutyusok, itt délelőtt buliznak egyet, és amikor asztalra tudnak kerülni, akkor arra már egy kisimult kutyusunk van, nem pedig egy izgalommal teli, és őneki is sokkal könnyebb. Tehát itt nem futószalag szerint dolgozunk, hanem a kutyus igényeit szem elé helyezve. És tényleg mondhatom, hogy a 80%-a a kutyusaimnak, már pedig vannak, hál' Isten, így jár kozmetikába, hogy bulizik egyet napközben, és akkor utána jöhet a szépülés, és akkor nem bepanírozva kapja vissza a kutyusát a gazdi, hanem szépen frissen, üdén, csinosan.